Egyszer volt egy fiú, akit ismertem. Egy kölyök, aki semmi másra nem vágyott, mint hogy szeressék. Ám mivel ilyen nem volt, ő úgy tett, mintha nem is keresné. Aztán jött egy lány, és a fiú beleszeretett. De még mennyire beleszeretett. Jobban szerette a lány, mint önmagát, és végre boldog volt. A lány viszont nem találta a helyét. Folyton csak menekült. Messzi, messzi földekre. Ez pedig bántotta a fiút. Rettenetes fájdalom a lány hiánya. Elviselhetetlen. Hiába próbálkozott a fiú. Szerette őt.